Most egy olyan YouTube trükköt szeretnék nektek bemutatni, amelynek segítségével azt érhetitek el, hogy behoztok először is egy videót a YouTube-on, majd azt szeretnénk, hogy ne az elejétől kezdje el lejátszani ugye a videónkat, hanem például innen a közepétől kezdve. Na most erre létezik egy nagyon egyszerű kis trükk, ami böngésző független, szóval nem csupán Firefoxban lehet használni. Én most itt próbálom. Szóval lényeg az, hogy itt a címsorban, menjünk el a linknek a végére, majd írjuk be azt, hogy kettős kereszt, ezt magyar billentyűzeten az Alt-Gr-X-el tudjuk elérni, T egyenlő, tehát mint time, és az egyenlőség után meg kell adnunk, hogy hány perctől kezdve akarjuk oda lejátszani ezt az adott videót. Hát legyen mondjuk 2 perc, 12 másodperc. És ez megvan, akkor üssünk egy Entert. És ha mindegy jól csináltunk, akkor már innen is kezdi el lejátszani, amit itt fent megadtunk. Na most tény, hogy egy kicsit később kezdi el lejátszani, tehát nem másodpercre pontosan, lehet, hogy egy-két másodpercet később, de én azt gondolom, hogy még így is nagyon jól működik. Értelmét igazából nem nagyon látom, bár mondjuk Deathmust fórumokon elég jól jöhet például, vagy csak úgy általában szórakozásképpen. Na most ezt nem csak előre adhatjuk meg, hanem visszafelé is. Tehát mondjuk most itt vagyunk 2:47-nél, és még azt szeretnénk, hogy 1 perc 16 másodperccel kezdje el lejátszani, akkor Enter, és már ide is ugrik. Szóval ilyen egyszerűen tudjuk a videókat így dobálni az időpontok között gyakorlatilag, és hát jó szórakozást hozzá!